darab... Hát ott tartja! Ja, Csak már rá! itt Fél óráig dugjuk. beszélsz, és nem rakod rá! Mutatkozzál már be. Nem kell bemutatkozni, pont azt mondtuk, hogy nem mutatkozunk be. Hát akkor bazd meg. Tehát ismételten sziasztok, bemutatom nektek Bencét, kollégámat. Sziasztok, én meg bemutatom nektek Ágost. Nagyon sokat gondolkoztunk azon, hogy indítunk nektek egy olyan YouTube videócsatornát, ahol saját készítésű szerszám videókat fogunk bemutatni, bizonyos szerszámokról, bizonyos témakörökről, és most azt találtuk ki, nagy nehezen, lehet ugye mi legyen az első, hogy elhozunk egy olyan témakört, tehát nem egy darab szerszámot szeretnénk bemutatni, hanem inkább egy ilyen nagy szerszám családot, hogy a lesarkalt csavarok, lenyalt fejű csavaroknak a kiszedése, ez egy óriási probléma, és ez szinte minden autószerelő ezzel a problémával találkozik, és nap mint nap pontosan. És nekünk erre óriási nagy választékunk van, nagyon-nagyon sokfajta típus, nagyon sokfajta gyártótól, és ezt gondoltuk, bemutatjuk nektek itt ebben a műsorban. Két felé bontottuk ezt az egész csoportot. Az egyik, ami az asztalon van előttünk, itt a külső hatlapú csavaroknak ugye a lesarkalása. És akkor itt mögöttünk pedig a belsők. Itt pedig mögöttünk így van, hogy Bence is mondja, a belső kulcsnyilású, Imbus, Torx, XZN, szinte minden. Mindenféle dologra, amire ugye tudunk megoldást kínálni. Na csapjunk is bele. Első, szerintem, amit mindenki ismer, talán a legáltalánosabb a bal spirál menetes különböző... Virágmintás. Igen, virágmintás, vagy ilyen bal spirál mintás leszedőfejek, amiket csak és kizárólag ugye letekerésre tudjuk használni, a feltekeréshez már nem, és minden esetben roncsolja a csavart. Amikor már ugye le van sarkalva, akkor már ugye mindegy, hogy roncsolva, csak jön le, és akkor ebből vannak ugye a rövidek, a hosszúk, vannak az egész nagyok, és akkor ezek a kis élek beleharapnak, befele kúpos, befele szűköl egy picit, rá kell kicsit kocogtatni, és akkor balra, tehát bal menet, tehát ugye a normál jobb menetes csavart balra tekerve beleharap és kitekeri a helyéről. Ahol ezek nagyon jók egyébként, ezek kerékcsavaroknál, elhagyott kerékőröknél. Igen, ez még kerékőrre is jó. Az egy másik téma, majd arról is beszélünk, de ez ugye még a kerékőrökre is ugye nagyon sok esetben jó és hasznos szerszám. A másik egy ilyen nagyobb terület, az egy nagyon speciális dugófej konkrétan. Skóciából importáljuk lock type vagy lock tip. Hát ez ilyen kinek mi. Kinek mi. Itt Európában nagyon sokan inkább lock tipnek mondják. Direkt a gyártóval nemrég találkoztam, és ők meg ott Skóciában lock type-nak említik. Van egy ilyen kis demo készlet, van benne egy normál hatlapú csavar, ami teljesen normális és tökéletes, és van itt egy ilyen, ha jól látom, 85%-ban leesztergált kis csavar, ami ez egyébként egy 10-es csavarnak felel meg, amit leesztergáltak, és akkor itt van benne egy sima hatlapfejű csavar, ami a hatlapot megfogja, a kör alakon elfordul. Milyen durva, egyébként tényleg elfordul rajta. Igen, van benne egy 12 szögű krovafej, megint ugye 10-es méretben, a normál csavart megfogja, a másikon elfordul, és nem bírom hajtani. Igen, ez nem az a telesoppos csavar leszedő készlet, mint amit szoktatok látni. Van benne egy ilyen mindent is megfogó csavar, ami... Dugófej. Hát igen, egy dugófej, ami hát igazából szólosra itt Spline-nak írja, de... Igen, de ezeket általában ilyen all drive, meg ilyen nagyon sokféleképpen is nevezik, hogy a mindent is megfogó dugófej. Itt megint csak jó lenne a 12 szögűre, jó lenne a Torx fejűre, jó a hatlapra, de már a lesarkaltra nem jó, ugyanúgy elfordul rajta. És akkor itt van az a bizonyos lock type, vagy lock tip nevezetű kis cucc, ami egy hatlapú dugókulcs, egy 10-es dugókulcs. Mutassunk egy nagyobb méretben, hogy mi is ebben a trükk. Teljesen hihetetlen, és mégis működik. Itt ezen jól látjátok, hogy... Ez most épp egy gépi egyébként. Ez egy gépéből van gépi is, meg normál kézi is, mint ami a kezemben van, hogy minden második lapba 2 darab hosszanti marást eszközöltek, és egészen egyszerűen totál hihetetlen, de működik. És ami a nagyon nagyszerűsége magába ebbe a lock tip vagy lock type rendszerű dugófejekbe, hogy amikor
ugye nem kell a lenyalt fejű csavarral, mert ugye esetleg 90 akárhány százalékában normál csavart szerelünk, akkor ez arra is tökéletes, tehát nem kell ilyen meg olyan készlet. Van egy ilyen készletünk, egész nap szerelünk, és hirtelen szembe jön mondjuk egy 85%-ban lesarkalt csavar, ugyanúgy ráteszem, és megfogja is tekeri. Tehát ki tudom tekerni, befele is be tudom tekerni, meg tudom erősen húzni, és semmi baja nincs, visszateszem, és ugyanúgy működik a sérülésmentes csavaron is. Egészen elképesztő. Konkrétan nem akartuk elhinni, hogy ez működik, amikor elkezdtük ezt az elején, nem nagyon sok évvel ezelőtt ugye importálni Skóciából. Nagyon-nagyon sok szerelő mondta, viszi, és tényleg extrém helyzetekben, kipufogó csavaroknál is brutális, hogy mit ki nem bírnak ezek a És az a durva, hogyha belenéztek egy sima hatlapfejűbe, és ebbe belenéztek, olyan nagy különbség egyébként nincs benne, de hogy mégis leszedik. Igen. És hát természetesen, amikor ugye azt gondoljuk, hogy hát ez úgyis csak hülyeség, mert itt van valami trükk, ezért Bence kollégám csinált itt a mai napon egy 14-es, találtál itt 14-es csavart, és akkor ott megbütykölted ezt mindenféle. Én voltam! Te ezek így csinál, én. Jó, bocsánat. És a Bazsi kollégánk, aki ott áll a kamerának a túloldalán, ő kitalálta, hogy akkor itt egy ilyen éppen kezünkbe akadt vagy kezébe akadt egy 14-es hatlapfejű csavar, már nem ismerni meg, hogy hatlapfejű, mert ez már csak volt hatlapfejű. Na ezt ő addig buzárgálta mindenféle géppel, megcsiszoló dolgokkal, amíg a 14-es elfordul rajta, de olyan szinten elfordul rajta, hogy ez itt belerakom, azt körbe tudom forgatni. Tehát ez már esélye nincsen, hogy halljátok, egy kicsit kattog, de gyönyörűen elfordul benne. Tehát ennek már nincsen esélye, hogy egy 14-es dugó. A 13-as nem megy rá értelemszerűen, 14-es elfordul, és akkor ez ott szépen benn van nekünk a motortérbe, vagy akárhol. Na, és akkor hát csak ez az utolsó csavar, amit ki kéne tekerni, de rohadtul nem jön ki. És már menni kéne haza, mert már kezdődik a mozifilm, tehát most azt lehet fokozni, hogy a nem jön ki. Na és akkor mivel szedjük ki? Igen. És akkor erre a Loctite, ez hihetetlen jó, hogyha éppen nincsen a kezünkben más. Igen. De ezt mindjárt be is bizonyítjuk egyébként nektek. És akkor hát ez kézi, vagy gépi, ugye az éppen ez vagy félszor, vagy 3/8-as, vagy negyedes. Az már rövid, hosszú, az már mindegy. Nagyon sok fajta. Darab... rá! Hát ott tartja! Ja, itt dugjuk! Nem rakod rá! Szóval, hogy 14-es, minden második lap meg van hosszában vágva, hasítva, és kész, és működik. Próbáld megfogni, nem bírod megfogni. Tehát ez egészen konkrétan megfogja. Igen. Hát most így is be lehet rakni, csak itt semmiért. Sikerült egy olyat is csinálnunk, ami... Hát ami el lett kalapálva. Ez volt az első. Igen. Első verzió, hogy teszteljünk. Erre például ez a bal spirál, ez tökéletes. Kiválasztjuk a megfelelő méretet. Itt lesz, nézd csak, már rövid. Ez tökéletes. Látszik is. Tehát ennek a ez valamilyen szinten kúpos egyébként. Igen, a spirál hossznak nagyjából mindenképpen tehát hogy tűnjön el a csavarfej. És akkor még egy kicsit rákocogtatjuk, elkezdjük hajtani, az még befeszül, mert ugye befele kúpos, és ugye egyre jobban megy befele, és még beleharap, és gyönyörűen ki fogja tekerni a helyéről. Szóval működött ugye a balmenetes spirál, működik a Loctite, mindenféle megoldásban. Mi van akkor, hogyha nincsen helyem? Hát és hogyha nincsen helyünk, igen? A Bence jól mondja. Hát a Loctite-ot legyártotta a skóciai Welc gyártócég Csillagvillásba. Na most hát értelemszerűen a csillagrész a csillagrész a tuti. Itt, ha jól látom, itt minden lapnál meg van trükközve egy kicsit. Ezt majd közelebbről is rámutatunk a kamerával. 14-eset nézzed meg, hogy működik-e. A 14-es méret. Nézzük. És működik. Megszorul, tehát ki is tudom tekerni, befele is be tudom tekerni. Biztos nincs az a hülye, aki utána ezt a csavart visszarakja, de ha nincs más, akkor még akár vissza is lehet rakni. Szóval nagyon kevés helyünk van, akkor még csillagvillásban is kapható. És kaptunk éppen egy normál 14-es, ami ugye 12 szögű, egyébként ebből 6 szögű csillagvillás kulcsunk is, vagy 6 lapú csillagvillás kulcsunk is van. Sokan egyébként kérdezik, hogy miért nem gyártanak, de létezik, nagyon kevés gyártó gyártja, nekünk van raktáron, de azt is próbáltuk, abban is ugyanúgy elforog, hát a 12 szögűben, ugye a normál csillagfejben pedig aztán végképp elforog. Tehát ez ugye semmi, nagyon le van már ahhoz nyalva, hogy
hogy ez működjön. És akkor itt ez az érdekes dolog, és ebbe pedig működik. Megfogja, és tudom beletekerni. Varázslatos. Tiszta varázslat. Igen. Előbb említettem, hogy van egy másik variáció is, amikor egy gyártó ilyen kis sapkákat gyárt, hogy a lenyalt fejű csavarra, ha most nézzük a 14-est, megkerestem hozzá a 14-est, ezt rátesszük szépen, ráül, kívül meg van egy 12 szögű meghajtása, amire meg ráteszünk ez egy sima 17-es dugófej, 12 szögű, mert hát ugye más nem megy rá a 12 szögű profilra, és már is tudjuk egy normál dugófejjel, ezzel a kis lenyalt fejű csavarra való gyűrű készlettel már is tudjuk szerelni a már meglévő dugófejünkkel, vagy a már meglévő szerszámunkkal, vagy a normál 17-es csillagvillás kulcsunkkal is a lenyalt fejű csavart. Csak ki kell választanunk ezt a 14-es méretű kis lesarkalt csavarra való kis ráhelyezhető gyűrűkét. Hihetetlen, hogy mennyi mindent találnak ki a gyártók, ez is egy nagyon-nagyon jó pofa ötlet, nem is drága. És ezek miben különböznek? Itt látom azért más Hát kialakítás. itt másfajta gyártók, mert ez éppen az Astro, ez a lézergyártó, itt különböző profilokat tudok nektek megmutatni, másfajta kiképzés, erősebb a fal, és akkor különböző gyártók különböző profilra esküszik, hogy ez a legjobb arra, hogy a lesarkalt csavart kivegye a helyéről. Gyártják ezt például kifejezetten alufelni kerék csavarhoz vagy anyához. Itt is ugye a Loctite minden második lap be van hosszába marva, és ez is, hogyha ott le van sarkalódva, nem akarna lejönni, ez is tök jól működik. Színjelölt, 17, 19, 21. És valójában ezzel is ugyanaz a helyzet, mint magával a dugókulccsal, hogy megveszitek és ugyanúgy hatlapú, tehát igazából sima kerékcsavar. Ez működik bármelyikhez, nevegy ez a Loctite, és ez ugyanúgy jó a lesarkalóhoz is. De a lézergyártónak van egy másik ötlete, ő neki kifejezetten csak a lesarkalthoz van, itt mutatom a 21-es, mert talán ezt a legjobban látszik, hogy egy olyan speciális profil, amelyik a lesarkalt csavarokhoz való, hosszított, mondjuk a kerék csavarok. Szóval tényleg széles a termékportfólió. A Loctite-ot egyébként gyártja darabra is a gyártó, bármelyik darabot. Egy darab dugófejet is lehet venni. Létezik belőle negyedes, 3/8-as, félcolos, rövid és hosszú kézi variációba, és ugyanezek megtalálhatók a rövid és hosszú különböző meghajtással pedig a fekete, ugye a gépi variációk, amit már akár légkulccsal vagy akkumulátoros ütvecsavarozóval is lehet használni. És akkor a belső. A belső. Átpakoltuk nektek a kis asztalunkat. Ahogy a videó elején említettük, hogy két csoportba szedtük ezt a lesarkalt csavartémát. A második csoport a belső kursnyilású csavaroknak a problémája. Imbus csavar, tors csavar, XZM vagy spline, ugye a 12 szögű tors csavar. És még a PH illetve még ugye a PH-PZ, ugye a kereszthornyú csavar. Tehát amikor a szerszám megfordul, és egész egyszerűen nem bírjuk kitekerni a csavart. Ez milyen jó jött volna nekem, mikor ikásbútot raktam össze. Igen. Hát ugye ott nagyon sokszor ugye ott már az is baj, hogy a csavarok csak ilyen 5.6-os vagy még kisebb. Igen. Amikor nem kell, hogy nagy igénybevétel legyen, hát azokat nagyon könnyű, tudom én, rossz minőségű csavarhúzóval nagyon könnyű. Hát vagy akár a géppel. Hát a géppel, igen. Ez egyébként nagyon fontos, most jó, hogy említed. A gyártó azt mondja, hogy ezeket viszont ne használjuk géppel. Tehát ezeknek az alkalmazásánál már kézi meghajtás legyen, ne gép. Ugye a gép az üt, ez elhelyezkedik a profilban, szépen megtalálja a helyét, és amikor üt jobbra-balra, akkor ott kimozgósodik, tehát nem lesz sikerélményünk, tehát ezt kézzel, egy határozott mozdulattal, ugye, hogy... És akkor itt is van egy csomóféle. Van a klasszikus Torx, aminél az előbb már ugye beszéltünk sokat na jó, legyen ez, mert akkor nem is a Loctite, legyen ez. A Laser Tools angliai gyártó cégnek egy kis bit készlete, ami kifejezetten kiveszek egyet, ami kifejezetten különböző méretű kis, nem is tudom, ez éppen egy 40-es Torx, abba beleül és szépen belefeszül, ez is kúpos kialakítás, lefele szűk, kicsit bővülős, és szépen ahogy beleül a Torx csavarnak a
hát az elnyalt fejébe, szépen megszorul benne, és ki tudjuk vele tekerni. tekerni. Szinte, mint egy menetet vágna bele egyébként, azt nézem, hogy olyan Igen. hasonló Éle is kialakítású. van, majdnem mint az ellentetje ugye a belső spirál élnek. Külső él befele nem szűkül, hanem ugye lefele bővül, hogy amikor betesszük a belső kursnyílásba, akkor ez minél inkább belefeszüljön. És tök praktikus, azt nézem, hogy egyébként ez is sima egynegyedes meghajtású. Hát itt adná magát, hogy géppel használjuk, ugye itt maga a befogásból adódóan, de legyen kézi. Balra ugye a kihajtáshoz, és kézzel szépen ki tudjuk vele szedni. Van az, amit előbb említettünk, a Loctite vagy Loctip családnak van egy ilyen kis imbuszos, Torx csavaros megoldása. Itt vannak különböző méretek, ad hozzá egy nagyon kis praktikus használatutasítást. A szakirodalom. Szakirodalom, kiválasztjuk a méretet, belehelyezzük, mutatja is itt a piktogrammal, hogy ne használjuk géppel. Itt. Ott mutatja, hogy ugye elég kulccsal ne használjuk, vagy aksis csavarozóval. Ha jól látom, akkor ez letört fejűre is. Igen, jó. És akkor ő még azt is gondolja, hogy nem csak a belső kursnyilásúnak éppen ami oda a legmegfelelőbb méret, hanem hogyha ketté törik egy csavar, és megfúrjuk egy megadott méretű központban, nagyon fontos központban egy megadott méretű csigafúróval, akkor utána annak a csigafúró helyébe ezt bekocogtatjuk, és a letört csavarnak a bennmaradt részét elméletileg ki tudjuk vele szedni. Igen, ez a Loctite, ez egy okos dolog. És akkor ezen kívül imbusz, az imbuszra van bitkészletünk is, van egy nagyon-nagyon praktikus ránézésre, mint egy imbusz kulcskészlet, csak az imbusznak minden egyes élében is van egy kifejezetten egy ilyen él kialakítva, betesszük az imbusz csavarba a helyébe, és az úgy belefeszül. Illetve a Laser Toolsnak is van egy bitkészlete, megint csak az imbuszra, kicsit ilyen, a nagyobbat mutatom, az jól látszik, picit ilyen, mint egy ilyen csavart él, és ez is belefeszül bele. Ez is ugye lefele bővül egy picit, és akkor megtalálja magának azt az élt, ahol még tud kapaszkodni, tud harapni, és ugye lényegében hasonlóképpen működik, mint a virágmintás megoldás, igen. Csak az ellentét. Ez ellentét, igen. Tehát ugye itt kívül, nem pedig belül működik, mert hát ugye az egész ugye az a belső kursnyilás miatt egy ellentétes megoldás. Szóval erre is van egy csomóféle megoldás. Úgy gondolom, hogy valamelyikkel, nem is mindegyiket veszi meg a szerelő, de hát ahány eset, meg ahány fajta csavar, meg amennyire meg van húzva, meg amennyire össze is rohad. Egy ilyen kereszthornyú, az egy otthoni háztartásban is igen. Nagyon sokszor előfordul szerintem. Igen, az bárkinek jól jön, nem is drága. Igen, ugye sokan nem is tudják, illetve nem is az, hogy sokan, hogy magát a csavarnak a fejét azt mivel kell hajtani, hogy PZ vagy PH, ugye akkor szoktak igazából elnyalódni ezek a fejek. Hát ugye arra az nagyon jó megoldás tud lenni. PH Philips általában a lemezcsavarok, PZ ugye a PosiDrive általában facsavarok. Használható. Van a középen egy kis plusz él, vagy nincsen, onnan is meg lehet különböztetni, és akkor még ugye nem beszéljünk arról, hogy vannak a japán csavarok, igen. Nem is tudom, JIP, vagy mi a Igazából ez mostanában lett nagyon hasznos, ugye amióta magában a gépekben akkora nyomaték van, hogy simán elnyalja a csavarokat. Igen. Borzasztó fontos, hogy a megfelelő bitet válasszuk ki. Na most itt gondolok arra, hogy a 25 meg a 30-as között ott a 27-es, mondjuk egy Torx bitnél. De már a gyártók csinálnak 45 és 50-es Torx közötti 47-es Torx bitet. 30 és a 40-es Torx között ott van a 35-ös Torx bit. Ezek ritka méretek, de már vannak. Ezek kaphatók, nem is egy gyártótól tartjuk raktáron, rövid-hosszú méretekben. És akkor ugye ne beszéljünk még a Lukas Torxokról, hát mert az még ilyeneket okozni. És akkor még az imbusz biteknél, az imbusz csavaroknál ugye az amerikai colos, meg a metrikus. Tehát ugye majdnem 8-as, meg kicsit 9, meg erős 8, tehát, de közben meg egy colos méretet kéne választani, és akkor ugye már is nem tennénk tönkre a csavart. Bobcateknél, Caterpillarnál, John Deere traktornál, amerikai gépeknél, amerikai autóknál, angol autóknál, főleg az öregebbeknél, az újak már azért nagyon sokan metrikusak. Hát meg nap mint nap tapasztaljuk, hogy most már szinte nagyon sok autóba raknak colost is, metrikust is, tehát igazából most már minden. Hát igen, amerikai autóknál már ugye colos, metrikus vegyesen, már 80-as évek óta, de munkagépeknél ott jellemzően még mindig minden colos. És ti pedig írjátok meg kommentbe, hogy ti melyik szerszámot használjátok,
illetve hogyha valamilyen szerszámmal kapcsolatban van kérdésetek, tegyétek föl, megpróbálunk segíteni. Akár a következő videóban azt a szerszámot bemutatni. Sziasztok! Sziasztok!